Sziasztok, Józsa Tibor vagyok, és az Arnold Komás projektről fogunk beszélgetni Somm Kristóffal, aki nem mást készített a gödöllő-kerepesi zabla esetében, mint a mintát főként, és majd még mond érdekességeket, hogy miben vett még részt. Először is, Kristóf, mutasd be magad, mivel foglalkozol? Hát sziasztok, Somm Kristóf vagyok. Tanultam porcelánfestést és aranyműves szakmát végeztem el, ebben is dolgozok aranyművesként. Ezen felül autodidakta foglaló és vésnök vagyok, és hagyományőrző. Az Officina Monastery csapattagja. Igen. Még nem teljesen a témához kanyarodva, nekem például nagyon érdekes az, amikor mesélsz arról, hogy ezeket a kis köveket hogyan foglalod be. Most nem akarnék erre leakadni, de hogy tényleg nagyon aprólékos dolgokkal dolgozol a civil életedben, és ez praktikus is ezekhez a projektekhez. Mesélj egy kicsit a hagyományőrzésről. Tehát én tudom róla, hogy nagyon sokféle tárggyal és sokféle anyaggal foglalkozol a hagyományőrzés kapcsán is. Mi az anyag, ami leginkább leköti a figyelmedet, miben tudsz úgy elveszni igazán? A hagyományőrzésen belül pont ezek a tárgyak, a leletek azok, amik megfogtak, tehát például évszámokban, személyekben, uralkodókban és mindenféle akármikben nagyon gyenge vagyok. Én a tárgyakat szeretem, és ezen belül is a tárgyakon található szerszámnyomok. Azok, amik megfogtak és nem eresztenek, mert ezek a szerszámnyomok úgy érzem, hogy közvetlen kapcsolatot létesítenek köztem és az akkor élt egykori ember között. Én, aki használom ezeket a szerszámokat, tudom, hogy milyen nyomot hagynak, hogyha hogyan bánok velük. És látva azokat a nyomokat, amiket ezeken a tárgyakon fel lehet lelni, ezek a nyomok alapján szinte meg tudom élni, mint hogyha ott ülnék mellette és nézném az ő keze munkáját. Tehát egy ilyen közvetlen kapcsolat egy akár 600 évvel ezelőtt élő emberrel. Ez az, ami megfogott engem, és igazándiból nem vagyok válogatós anyagtéren. A kerámiákat ugyanannyira tudom kedvelni, mint a csont, fém, vagy akár bőrfa, akármi. Tehát igazándiból nekem a tárgyak a lényegek, hogy bármi, ami tárgy, az megfoghatóbb számomra, mint egy elmesélt történet vagy hadjárat. Hát amiket itt most elmondtál, abból kiderül, hogy igazából erre a projektre születtél. Igen. Mert a kicsi aprólékos munka, a szerszámnyomkeresés, a pontosság igénye és az anyag mindegy, csak a végeredmény legyen jó. Ez tökéletes igazából ez a tárgyhoz. Ugye ezt a zablát, amit gödöllő-kerepesi zablaként emlegetnek, Bartos Mihályal és Erdős Sándorral tekintettük meg először a Magyar Nemzeti Múzeumban, és amikor megnéztük, akkor tehát eleve úgy érkeztünk a múzeumban, hogy rengeteg kérdésünk volt, hogy meg kell nézni, hogy épül fel, hogyan készülhetett, hogy nyilván Misi ennek avatott szakértője, és így leültünk, körbeültük, és hát kétszer annyi kérdésünk lett, mint amennyivel oda mentünk, és csak így vakartuk a fejüket, hogy nyilván elolvastuk a szakirodalmat, mit ír róla, tausírozott minta, stb. És hát így nem voltunk magabiztosak, mert az látszott, hogy az arany nem úgy van rajta, mint hogy tausírozva lenne. Ott is van, ahol nincsen, ahol nem kéne lennie, ott, ahol kéne lennie, ott meg nincsen, és egyre biztosabbak voltunk abban, hogy ez inkább valami más technológiával készül, de hogy mivel, azt nem tudtuk, mert hogy nem értünk hozzá, és akkor jutott eszembe, hogy akkor Kristófot el kéne hívni egy második körre megnézni. Kristóffal mi már dolgoztunk sok projektben együtt, és tudtam, hogy neki megvan ez a szeme. És hát elmentünk a Magyar Nemzeti Múzeumban azután együtt is, és mikroszkóppal nézted meg a tárgyat. Igen. Mesélj erről a dologról nekünk egy kicsit. Valószínűleg azért, mert már nagyon régóta dolgozom a szakmámban, tehát pocsék a szemem, és amit nem nézek meg mikroszkóp alatt, az számomra nincs megnézve, tehát
kértem mikroszkópot, és a múzeum egy igen jó minőségű mikroszkópot prezentált, és mindenben segítségünkre volt, odaadták a tárgyat, mikroszkópot, sőt, még felvételi lehetőségről is adtak, ahhoz is adtak mindenféle segítségeket, és ez alatt a mikroszkópos vizsgálat alatt nekem nagyon sok kérdésem megválaszolódott. Láttam a különböző nyomokat, amiket hagyott rajta az idő, a szerszám és a korábbi restauráció. Mert hogy ez a tárgy, ez valamikor a 20. század legelején restaurálásra került, és akkoriban valószínűleg még más sztenderdeket alkalmaztak, mint manapság, és szerencsére ezeket a különböző nyomokat, tehát a készítéskori, igen, a készítéskori szerszámnyomokat könnyen el tudtam különböztetni a restauráció nyomaitól, és a tárgy elkészültének a tausírozott mi volta, az számomra nagyon gyorsan megcáfolódott, pont azért, mivel hogy én is készítek berakást, mert ugye a tausírozás az nem más, mint az egyik alapfémbe, ami általában a keményebb fém, abba belekalapálnak egy másik, legtöbb esetben puhább fémet. Például kardoknál nagyon sokszor lehet ilyet látni, főleg a vikingeknél, hogy az acélba vagy a vas szerelékekbe rezet vagy ezüstöt kalapálnak bele, időnként aranyat, megfelelő technikákkal. Csak hogy a laikusok is értsék, hogy a tausírozás az nem más, mint az alapfémbe egy másik fém belekalapálása hidegen, teljesen hidegen. És ahhoz, hogy ez a fém benne maradhasson az alapfémben, ennek igenis kritériumai vannak. Tehát egy olyan árkot kell ehhez képezni, ami meg tudja fogni azt a fémet, ami belekalapálódik az ötvös által. És ilyen nyomok egyáltalán nem voltak a mikroszkópos vizsgálat során, sőt, ugye, ahogy a bevezetőben már említetted, ott is volt arany, ahol nem volt kialakított csatorna. És volt olyan, ahol a kialakított csatornából hiányzott az arany. Tehát és egyöntetű fém volt a hiányzó arany helyén. Tehát nem egy csatorna, amiből kiesett a fém, és ez leginkább arra engedett következtetni, hogy ez a tárgy meg lett díszítve, majd arra is kitérek, hogy véleményem szerint hogyan. Ez meg lett díszítve, és utólag lett az egész learanyozva egyöntetűleg. Tehát az egész tárgy aranyozott volt. Mert olyan helyeken is fel lehetett rajta lelni aranynyomokat, ahol, hogyha ez berakás lett volna, akkor az egész tárgy egy nagy darab berakás lett volna. De hát ez csacsi halva született ötlet. Ezt igenis megdíszítették. És a díszítési minták majd a rajzoknál látszódni is fog, amit Tibor volt olyan kedves és megrajzolt nekem, hogy az a lehető legpontosabb legyen. Ott látszik, hogy végig az összes vonal, kivétel nélkül mindegyik cikcakos. Ilyen cikcak vonalba megy. Kvázi teljesen véletlenszerűen mennek a cikcakok. Mint hogyha egy rutinszerű, már ezt a mintát már begyakoroltam, már kisújba van, csak kicsapom, egy kicsit ferdébb lett, semmi baj, tökéletesen belefér típus hozzáállással. És ez a középkori nagyvonalúság, amit gyakran... Igen, a középkori máj jellem. Igen, hogy ilyen nagyvonalúan bánnak a mintával, és mi meg aztán
a nem tökéletes mintát próbáljuk nagyon nagy elánnal lemásolni, hogy minél olyanabb legyen, ami hát nem egy egyszerű történet, de akkor Igen, és hogyan igen. is történt ez. Pont emiatt a cikcakosság miatt az a szerszám, amit én ma használok, az egy pneumatikus véső, ami azt jelenti, hogy egy iciri-piciri gőzgép, egy tenyérben elférő gőzgépet kell elképzelni, egy dugattyú mozog benne, és az ütögeti az én kis vésőmnek a végét. Ez semmi más nem ad, csak plusz erőt. De a benne lévő vágószerszám, ami például ehhez a munkához egy kétélű vágószerszámot használtam, egy ilyen V-alakú vésőt, ami egy V-alakú vájatot hagy maga után, az semmiben nem tér el azoktól a szerszámoktól, amiket a középkorban vagy sokkal korábban használtak. Igazándiból a V-alakú véső az feltételezhetően konkrétan a második vésőtípus, amit az emberiség létrehozott, az első az a lapos véső. A könnyebb létrehozhatósága véget. Tehát ahhoz, hogy az a minta vésővel készülhessen el, az rendkívül kacifántos macerás lett volna ezt a cikcakos mintát, mert minden egyes cikk és minden egyes cak egy-egy határozott, nagyjából 90 fokos irányváltást jelent, és ez irgalmatlanul időigényes. Azon kívül, főleg ahogy mi neveztük a pillangóknál, nem tudom, hogy van-e valódi szakkifejezése, ami a kantár felé megy, ott vannak ilyen kis pillangó alakú díszek, azoknál látszódtak térkitöltős satírozások, és azok a satírozások ívesek voltak. Nem egyenesek, vésővel egyenes vonalat a legkönnyebb csinálni. Mert ahhoz nem kell külön mozdulni, hanem az ember beindul, és előre megtolja a vésőt, és kész. Hogyha ez vésővel készült volna, akkor ezek a vonalak mind egyenesek lettek volna. Szabálytalanok, ilyenek, olyanok, középkori bájjal rendelkezőek, de egyenesek. Ehhez képest ezek mindegyike íves volt, és mindegyike ugyanolyan irányban. Pontosan ugyanúgy, mint amikor mi ceruzával elkezdünk satírozni egy papírlapon. Tehát aki ezt készítette, véleményem szerint egy valószínűleg méviasszal bevont fémfelületre egy tűvel karcolta a mintákat, és utána le lett savazva. Igazándiból majdnem minden nyom számomra azt támasztja alá, hogy savmaratással készült a tárgynak a díszítése. Tehát bevonták viasszal, megkarcolták, és utána savba mártották. Pontosan ugyanúgy, ahogy a rézkarcokat is csinálják, meg a rézmetszeteket is csinálják, illetve nem, a rézkarcokat, a metszetek, nem a metszeteket. Tehát ahogy a rézkarcokat csinálják, akár a mai napig is. És meg is beszéltük Tibivel, ugye, hogy ez így fog készülni. Azért, mert eltökélt szándék a pontos rekonstrukció. Megkaptam a teljesen pontos grafikát, és el is készítettem. Hogyha jól emlékszem, akkor 9 különböző verziót készítettem el, különböző maszkoló anyagot kevertem hozzá, amik méviaszból, és már nem is nagyon emlékszem, hogy mikből álltak, de nem is annyira a maszkolás volt a probléma, hanem a savazás. Nem tudtam úgy reprodukálni a savazást, hogy az pontosan ugyanolyan legyen, mint a lelet. És nem az volt a cél, hogy egy lelethez hasonló tárgyat hozzunk létre, hanem az volt az eltökélt szándék, hogy mi egy tökéletes leletrekonstrukciót készítünk. Igen, egy picit megszakítanálak, mielőtt nagyon belemegyünk, mielőtt a PTSD teljesen elönt, és tényleg elkezd a szádszéle rángani az emlékektől. Hát ugye az szerintem már látszik, hogy Kristóf nagyon így áll arra, hogy pontos munkát adjon ki a kezei közül, és nem azért már
mert ezzel más szeretne boldogítani, hanem ő neki is megvan ez a mondjuk kényszernek, hogy a tökéletes munka a munka. És valóban az volt, ahogy Kristóf is elmondja, hogy megpróbálkoztunk a savazásra, és nekem, amikor beszéltünk erről még először a vizsgálat után, ugye sokáig ugye ez egy hosszú nap volt, mert utána a BTM-be is még visszamentünk, mert ott is mértünk egy tárgyat, majd arról is lesz szó, és sokat beszélgettünk erről, hogy még olyat is mondtál, hogy ahogy vésel, ugye ahogy elér a vonal végére a szerszámot, folyamatosan van egy anyagkitúródás, talán ezt a terminus technicust használtad, és ennek sem találtuk nyomait. Meséld el az élményeidet az egész savazásról, és utána akkor azért majd beszéljünk arról is, hogy milyen, tehát ugye most a pro meg volt, de a kontra is van a savazásnak a technikája ellenében. Igen, hát ugye készítettem ezt a rengeteg próbasavazást. Készítettem belőle nagyított fényképeket, elküldtem Tibinek, Tibi teljesen el volt tájolva, hogy meg lehet csinálni. Én elején, az első 2-3 verziónál még én is hittem benne, hogy meg lehet csinálni, de nem tudtam reprodukálni, nem tudtam ugyanolyanra csinálni, mint a leletet. És egy lelet jellegűt készíteni, úgy véltem, hogy nem kimondottan a legcélszerűbb, mert hogy pontosan leszerettük volna másolni a leletet, épp ezért a kontrollálható, legalábbis számomra nem volt kontrollálható a savazásos elkészítési mód, ezért abba az egy kompromisszumba belement a Tibi, hogy ez vésve készüljön, nem pedig savmaratással. Igen, a vésés nyomán minden alkalommal, amikor vége van a vonalnak, sőt, amikor kivágom a vonalat, igazándiból a vágás, ilyen elektromikroszkópos nagyításokat láttam, felvételeket, mindig az van, hogy az anyag szétszakad a véső előtt, nem pedig konkrétan elvágódik. Épp ezért, ahogy van a lemez síkja, a kivágott vonal körül mindig van egy fölfelé kitűrődés. Ezek mikroszkóp alatt látszó dolgok. És azt is teljesen megértem, hogy ez sok száz évet töltött, aki tudja, ki tudja milyen körülmények között. De nagyon sok minden meg látszik rajta. Eszméletlen sok szerszámnyom felelhető, apró kalapácsnyomok, amik nem lettek eldolgozva, a szegecselésnél nem lett eldolgozva egy-két szerszámnyom, azok is látszódnak. Nagyon-nagyon-nagyon sok minden látszódik, és szerencsére a Nemzeti Múzeumban igen sok időt adtak, gyakorlatilag korlátlan időt adtak nekünk a tárgy vizsgálatára. Éltünk is vele. Éltünk vele. Végig is néztem az egészet, mert igenis meg akartam találni azt a nyomot, ami mindenképpen bebizonyítja, hogy a feltevésem igaz. Vagy hamis. És végig sehol nem találtam nyomot arra, hogy a véső által hagyott nyomok bármelyike is meg lenne, tehát ez igenis valószínűleg savazással készült. Tehát maga a mintának a jellege, a vonalvezetése, a minta jellege, a minta vonalvezetése és a hagyott nyom. Tehát három dolog is arra utalt, hogy maga a díszítés az savazással készült. És úgy egyébként meg még azt is hozzáteszem, hogy a savazáshoz sokkal kevesebb szakmai tapasztalat és képzettség kell, mint a véséshez. A vésés ennél sokkal bonyolultabb dolog, ahhoz már mondhatni egy szakmai előképzettség kell.
készült. Igen, és ugye, amit itt látnak a nézők a képen, az már egy savazott verzió. Ez az, amivel én már kezdtem elégedett lenni. Kristóf meg azt mondta, hogy hát ez nagyon nem jó. És akkor ez a PC megfogalmazása Igen, volt a dolognak. igen, valószínűleg ez a fehér folt itt a fejémen, az pont ennél a tárgynál fehéredett ki. Igen, nem voltam elégedett vele, nem azért, mert maga a tárgy nem felelt meg, hanem bizonyos részei tökéletesen megfelelnek a leletnek, bizonyos részei meg egyáltalán nem. És az esetlegességet, ezt hát nehezen tudtam elviselni, és talán ekkor dobtam be a törölközőt, hogy én ezt nem tudom megcsinálni, és akkor néhány napra rá Tibi felhívott, hogy most, hogy már hatnak a gyógyszereim, próbálkozzunk-e meg véséssel. És akkor végül amellett döntöttünk, hogy igen, vésés lesz. Tibi berajzolta az összes meglévő darabnak a minden apró részletét, mozzanatát, hogy tényleg a lehető legpontosabban lemásoljuk. Mert az a helyzet, hogy miközben a középkori mester esetlegessége az nyugodtan adódhatott az éppen aktuális napjából, nekünk, akik reprodukáljuk az ő esetlegességét, nekünk a legtökéletesebb másolási képességünkkel kell hozzáállnunk az ő keze nyomához. Igen, és amiért betettem például ezt a képet erről a történetről, az azért volt, mert itt például rajzolom át, ezt pont Kristófnak küldtem, hogy haladok a dologgal. Ugye nehéz volt, mert ahány tárgy, annyiféle rajzolat. Tehát nem sikerült a mesternek és az eredeti mesternek, vagy mestereknek, vagy éppenséggel, hogy a tanoncokra bízták ezt a feladatot, nem tudom. Ez már a múlt homályába vész, egyformát csinálni. Tehát ahány tárgy, darab a nagy tárgyon belül, annyiféle minta. Tehát az összes pillangós vereten, az összes összekötő vereten, az állatzón, amit Ádisnek is hívtunk a projekt során, mindegyiken másféle minta volt, van, amelyiken sérülés volt, azt ki kellett szűrni, tehát ugye az volt a cél, hogy lehetőleg az eredeti állapotot állítsuk vissza, a földbe kerülés előtti, a teljes épségében lévő állapotot, viszont az eredeti mesterek által elkövetett mintában lévő hibákat, továbbcsúszott a véső, vagy a karctű, ezeket mind képezzük le. És itt például azt mutattam a Kristófnak, hogy haladok, de például újra kell rajzolnom a mintát, mert itt látható, hogy egy-két helyen a vonal, amit sikerült húzni, az nem teljesen fedi az eredetit, és akkor ilyenkor az a szakasz teljesen újra, kezdhettük előről. Tényleg órákon át rajzoltam nagyon-nagyon nagy önkritikával, és rajzoltam akár teljesen újra az adott mintát, hogy minél pontosabb legyen. És hogyha megyünk tovább a képekben, akkor azt hiszem már oda is érünk egy ilyen összehasonlításhoz, amikor már vésődik a dolog. És ugye mielőtt még erről beszélnék, még ígértem, hogy lesz kontra. Ugye Bartos Misi is nézte a tárgyat, ő ugye nem mikroszkóppal, de restaurátor az egyik végzettsége, és ő például mondta, hogy hát igen, de ugye ezeket a mikroszkopikus kitűródásokat lehet, hogy pont nem fogjuk megtalálni soha a tárgyon, bármennyire alaposan vizsgáljuk, mert egyszerűen annyi időt töltött a talajban, úgy restaurálták ott 1900-as évek elején, ahogy restaurálták, stb. Úgyhogy nyilván ez egy nagyon erős dolog, hogy Kristóf így megvizsgálta, de azért még vannak kérdőjelek. Vagyis, hogy erősítsek, hogy 100%-osan senki nem fogja tudni megmondani. Én sem mondhatom azt, hogy 100%, mert hogy ugye nem álltam a mester mellett több száz évvel ezelőtt, de minden egyes nyom, ami eddig hajlandó volt megmutatni magát számomra, az a csapmaratást
igazolta. Semmi nem igazolta eddig azt, hogy ez véséssel készült volna. Igen, El hát lehet készíteni véséssel, viszont hát körülbelül egy olyan 5-6-szor annyi idő, mint savmaratással, és szakmai felkészültséget is igényel. Ez is mind ellene. igen, az viszont biztos, hogy sokkal pontosabb lett, mint ahogy savmaratással bármikor lett volna. Az gondolom kijelenthető. Igen. Itt látható a minta is, hogy én rajzoltam át meg, hogy Kristóf megvéste, és azt is látjátok, hogy Kristóf is nyilván nézte az eredeti képeket, ezek csak támpontok voltak, hogy én mit látok rajta magán a tárgyon, és például itt kékkel be van rajzolva, vagy egyértelmű sérülés. Azt Kristóf ki is hagyta. Tehát vannak annyira torzult árkok, amit viszont az általa is megnézett kép alapján ki kellett egészíteni erre a cakkos vonalra, mert annyira sérültek voltak, hogy egyszerűen nem adta volna ki a mintát, hanem csak egy ilyen csúnya pacát. És a kék vonalakon kívül is aztán voltak olyanok, ami aztán sérülésnek lett minősítve. Például itt a jobb oldalán megnézitek a mintát a dolognak, akkor rendszeresen volt 4 ilyen tengely, ami a homorú vonalból kiállt oldalra, és itt például van egy 5., ami abszolút nem illett a képbe, és ezt el is hagytuk, mert sérülésnek minősítettük. Ugye jól prezentálom a dolgot. Egyébként maga ez a minta, amit most mutatsz, ez már csak azért is a legjobb verzió, mert hogyha jól emlékszem, akkor pont ez volt az, ami ugye sokkal több darabot kellett létrehozni, mint amennyi megmaradt a leletben. Igen. És pont ez volt az a minta, amire azt mondtam, hogy én ezt csak egyetlen egyszer vésem meg. Tehát ez nem kerül reprodukcióra a többinél, mert ennek egy teljesen szimmetrikus mintának kéne lennie, mint ahogy a többi darabon is sokkal közelebb van a szimmetrikushoz, mint ez. Ez látszik, hogy ez teljesen el van ferdülve. Véleményem szerint ez egyértelműen így sikerült, éppen akkor ez egy kvázi hiba, de ez még a középkori bájon belül lévő kis anomália. Igen, itt a Maestro keze megcsúszott, de nem esett kétségbe. Igen. És nekem reprodukálnom kellett pontosan ugyanazt a kis apró torzulást, mint amit ő akkor éppen csuklás közben végrehajtott. Igen. És ugye itt az állatzó, itt már az látszik, hogy az állatzóra is viszed fel a mintát. Ugye ez is érdekes volt, mert az állatzón a minta nagyon sérült volt, ugye? Jól emlékszem. Igen, nagyon-nagyon nehezen lehetett kivenni, hogy mit is ábrázol, hogyan ábrázolja. Ez volt a legnehezebb tárgy az összes közül. És ugye itt néztük az eredeti rajzot, amit a beszélgetésünk elején mutattam, nyilván az talán a legjobb állapotában lévő mintalevétel, hiszen az akkor lerajzolták körülbelül, mint amikor bekerült a múzeumba utána, és ugye nyilván mi is csináltunk fotókat, de rendkívül rosszak lettek, tehát hogy annyira nehezen vehetőek ki a minták, és akkor ezeket a fotókat, amiket mi csináltunk, és ezt az eredeti rajzot, amit az eredeti közlésben közöltek, tükröztem úgy össze, hogy egészen addig, amíg végül is kiadta a mintát. Tehát nagy valószínűséggel ez nagyon közel álló volt az eredeti minta. Én nem merem azt kijelenteni, hogy tökéletesen megegyezik. De szépen végül is kiadja ezt az ismétlődő indás mintát, amit aztán nyilván Kristóf vésett fel. Igazándiból helyen annyira sérült volt a lelet, hogy bizonyos helyeken egyáltalán nem volt meg a minta. Tehát teljesen nullára megette az idő. Tehát esély sincs arra, hogy ez egy tökéletesen pontos reprodukció készüljön róla. Az állatzó esetében... Igen, annak az esetében. Hát nem is tudom még.
Elég nehéz volt, formailag is nehéz volt. A képeket nem tudtunk készíteni róla megfelelőeket, mert egy olyan tárgyról van szó, ami fényvisszaverő, tehát megfelelő típusú stúdiófotózáshoz kellett volna ehhez hozzákészülni, és egy 100, mi ez? Igen, 180 fokos fordulatot vesz a minta, tehát körbe kellett volna fotózni, mint egy panorámafényképet, az egészet. Mindezt úgy, hogy nagyon sekély volt a minta, és legtöbb esetben nem, hogy sekély nem volt, hanem nem létezett már. Igen, ez hiányzott, de ahhoz, hogy meg tudjuk rajzolni az eredeti tárgyról a mintát a magunk verziójában, tehát nem támaszkodva a 20. század elejé restaurációnak a kézirajzára, akkor ehhez egy nagyon komoly stúdiófelvétel sorozat kellett volna, és azt kellett volna, akár napokig tanulmányozva, lerajzolva, átrágva a lehetőségeket, hogy mi a minta, mi a sérülés. Igen, a napokig tanulmányozás így is megvolt, csak sokkal egyszerűbb lett volna, igen. Hogyha azok a fotók rendelkezésünkre állnak, de hát így is szerintem elég jól sikerült megugrani a lécet, és ugye az előző képen az állatzó volt, itt most az egyik oldallemez, csak itt azért vágtam a kettőt egymás után, mert itt szerintem nagyon jól látszik a technológia, hogy felvitted magát a mintát a céltárgyakra. Erről tudsz valamit mesélni, hogy ez hogy néz ki? Igen, ez egy olyan mintamásolási módszer, ami a 20. század végén jöhetett csak létre, mert hogy kell hozzá egy lézerprinter. Megkaptam a Tibitől a rajzot, és azt megfelelően leméreteztem a tárgy méreteihez, és megtükrözve nyomtattam ki olyan papírra, ami közel átlátszó. Ez az előző képen látszott is, majd a YouTube videóban vissza lehet tekerni, hogy könnyen pozícióba tudjam tenni. Tehát az, hogy itt a vonalak a lyukhoz képest elcsúszva vannak, azok igenis tudatos döntések voltak, annak ott kell lennie. Igen, vagyis, hogy sokkal jobban nézett volna ki, hogyha modern szemmel, hogyha megvan az egész minta, de hát az eredeti tárgyon is úgy volt, igen, hogy a fudat, az telibelőtte a mintát a legtöbb helyen. Pontosan, meg egyik oldalról telibelövi, másik oldalról mellette megy, ez mind a precízió jele. Igen, a középkori báj. Így. Tehát lényeg az, hogy a kinyomtatott mintát a tárgy felé, arccal a tárgy felé fordítva egyszerűen acetonnal átmásolom, mert ez adja azt, hogy látszik is, hogy képen eléggé jól ki van nagyítva, hogy hát nagy felbontású lézerprinter minden egyes pixele megjelenik a nyomaton, amit hagy maga után, és ez alapján vésem meg a lehető legprecízebben. Tehát így tökéletesen tudom követni azt, amit Tibi lemásolt egy az egyben a tárgyról. Igen, és ugye azt tudni kell, hogy most itt mi úgy látjuk, mint hogyha ezek a vonalak, ezek ilyen fél centi széles, durva vésetek lennének, mert hogy nagyon ki van nagyítva. Igen. És nekem például az is egy nagyon érdekes dolog volt, hogy amikor ugye mi talán először együtt egy ilyen pénzvelőtöves projekten dolgoztunk, és akkor én nézegettem, nagyon szép, és akkor a Kristóf egyszer csak küldött egy olyan képet, amikor tényleg az ember állai leesik, hogy így egy hajszálat a véset mellé tett így ejtve, és akkor azt fényképezte le, hogy te úristen, ez milyen vékony. Erről tudsz egy kicsit mesélni, hogy a szerszámban itt ebben az esetben, mert maga a lemez, amire vésve van, az talán ilyen 0,8-1 centi között volt a teljes szélessége, most erre nem esküszök meg, de ilyen hasonló, tehát hogy centiben a pontos méretre én sem emlékszem, de azt hiszem, hogy 11 mm környéki lehetett a szélessége. A vonalnak, illetve a cikcaknak a teljes szélessége, tehát ugye a vonal befogó méretei, az nagyságrendileg ugye
attól függ, hogy éppen hol mérjük meg, de a legszélesebb ponton is 1 mm-nél jár, tehát egy cikk, meg egy cak, az 1 mm hosszú, és minden egyes kanyar egy-egy irányváltás. Ez is nehezíti meg, mert folyamatosan forgatni kell az egészet, és igen lassú és körülményes. Hogyha ezt bele kell karcolni egy karctűvel egy méviasz rétegbe, az nem tart tovább, mint ceruzával meghúzni ezt a vonalat. És már csak ezért is gondolom azt, hogy hát méviaszuk volt, hülyék nem voltak. Igen, a szokásos érvrendszer. Jó öreg érvrendszer, tehát miért lettek volna saját ellenségeik? De mi így ezzel a technikával viszont legalább a mintát nagyon pontosan át tudtuk venni. Ez tényszerű. Itt tudtuk másolni. Pontosan. És majd csak, hogy Kristóf boldog legyen, egyszer csinálunk egy savvanmaratottat is. Nagyon, nagyon sok idegnyugtató gyógyszerrel a fiókunkban. Igen, az kell. És akkor gyakorlatilag, amikor már egy minta kész van, itt is látszik az, amiről beszéltünk, hogy a furat telibe trafálja a mintát, ez az eredet is így van, hogy szépen így megszakad, és akkor ott, amikor túl ér rajta az adott furaton, akkor szépen újra kezdi a mintát. És akkor itt már vésed az álladzót. Ugye ez egy sokkal sűrűbb minta, és itt már látszik is az, amikor az a satírozás, amit említettél, ez az ilyen irányú satírozás. Igen. Ezt is nyugodtan prezentált, hogy ne én mondjak butaságokat a dologról. Egyébként ez a kép azért is jó, mert ezen a képen lehet látni a cikcakos vonalak szélén olyan, mint hogyha ilyen udvara lenne a vésett vonalnak, a cikcak vonalnak, mint hogyha ilyen holdudvara lenne, mint hogyha szellemképes lenne a kép. Nem szellemképes a kép, hanem pontosan ez az a kitűrődés, kitüremkedés a vésett vonal két oldala mentén, aminek a nyomát kerestem legalább egy milliméteres szakaszon az eredeti leleten. Legalább 1 milliméteren maradt volna meg az egészből, de az egész leleten egyetlen milliméteren sem találtam meg. Igen, és ugye tehát erre ráadásul az álladzó lett volna a legnagyobb esélyed, mert itt többféle vésés is van, vagy többféle savvalmaratás, tehát hogy például ugye a háttérminta, ez a cikcakos minta, ez sokkal a finomabb, illetve hát tényleg jó sok minta van ezen a tárgyon, cserébe meg ez volt a legsérültebb. Tehát... Igen. Ugye teljesen pontos anyagmeghatározást nem kaptunk róla, mármint úgy értem, hogy nem lehetett mintát venni belőle, és aztán azt egy kémiai laborban megvizsgálni pontosan, hogy effektív, konkrétan milyen rézötvezetekről beszélünk. Lehetséges, hogy különbözött az álladzó és a többi alkatrésznek az anyagminősége, és másképp is viselték a Földben az eltöltött időt, éppen ebből kifolyólag. Hogy más kémiai tulajdonságai vannak a különböző ötvezeteknek. Igen. Nagyjából ennyit tudok erről a képről. Itt is látszik ez a kis indás minta, itt a szélén a kis bimbó valahogy kinyílnak belőle a levelek, tehát ugye, ha az ember elég sokat nézegeti, akkor azért ez már, én nézegettem sokat, akkor meg lesznek, hogy mi mit akar mutatni. Ugye korábban ezt az orról lévő lemeznek gondoltuk, ami aztán álladzóvá vedlett át, és az a legérdekesebb az egészben, hogy ráadjuk a lóra, és ez tényleg egy nagyon gyönyörű tárgy. Le van aranyozva, nagyon szépen megvéste Kristóf, és a legkevesebb látszik belőle. Úgyhogy ez kicsit bánó is, mert az órán sokkal szebben nézett volna ki. Hát
ahogy a szakmámban mondják, az ékszernek a hátoldala is az ékszer része, annak is tökéletesnek kell lennie, az álladzó, ami nem látszik, annak is szépnek kell lennie. Igen, hát vagyis akkor látszik, amikor egy gyalogoson átvágtatsz, akkor a gyalogos még utoljára szépen megnézi, hogy az egy nagyon szép állatzó. Igen. Itt egy másik kép, látjátok, hogy rá van rajzolva, hogy át van vive a minta, amit az öreg Kristóf részletesen elmondott, és akkor hogyan véste meg, és akkor itt vannak ezek már a polírozott verziók, ezek már. Igen. Igen. Itt már az a pillanat, amikor a feladat súlyának egy része leszakadt a válladról, hogyha jól látom az arckifejezéseden, ez látszik. Igen. Igen, itt már kezdtem megnyugodni, hogy lesz belőle valami az egész. Jó, igazándiból amikor a vésés mellett döntöttünk, már akkor biztos voltam benne, hogy ez létrehozható, mert a számomra legalábbis a savazáshoz képest a vésés a számomra egy 100%-ban koordinálható díszítési forma, és biztos voltam benne, hogy meg tudjuk ugrani ezt a lécet. Hogyha maga a rajz az jól leszedhető az eredeti tárgyakról, meg számításba véve a 20. századi kézirajzot, akkor ez csak tökéletes tud lenni. És akkor még valami, ami miatt, amit elfelejtettünk majdnem, de szerintem egy nagyon érdekes adalék hozzá, hogy nem csak azért volt jó a mikroszkóppal való vizsgálat, mert meg tudtuk ezt az elméletet hozni, hogy ez valószínűleg savval maratott volt, hanem az is, hogy van ez a 4 oldaltag, amit mi oldaltagnak hívunk, ami a pillangós veretek között volt. Itt 4 darab van a képen rajt. Ugye itt ezeken például találtál egy öntési nyomot. Igen. És mi ezt eredetileg lemezből akartuk készíteni, és Sárival már le is volt beszélve, hogy úgy adja az árajánlatot, hogy ez lemez lesz, szépen meghajlítja a végét, és akkor jó. És akkor Kristóf nézze a mikroszkópon, ez öntve volt. És akkor hívtam Sárit, hogy akkor ezt önteni kéne. Leginkább, ahogy be vannak hajtva, hogy majd el lesznek szegecselve és rögzítésre kerülnek, ezeknek a behajtásoknak a belső oldalán ott lehetett észrevenni azokat a nyomokat, amiket a homoköntés 2 formája eredményez. Pont úgy, mint ahogy mondjuk hogy el tudja képzelni a laikus, egy gofrisütő, amikor összecsukódik, ott kitüremkedik egy pici anyag a gofriból. És amikor az ember kinyitja, akkor ott marad egy picike kis sorja a gofri alapanyagából. És ugyanezt lehet felfedezni belülről, ezekben az években, az eredeti tárgyon. Már csak azért is kerestem ilyen típusú nyomokat, tehát effektíve ezeket a nyomokat még kerestem is, tehát ez egy irányított kutatás volt, aminek nem vagyok teljesen a híve, mert meg akartam találni ezeket a nyomokat, de szerencsére majdnem minden egyes leletdarabon fellelhetőek voltak ezek, tehát már csak azért is akartam ezekre bizonyítékot szerezni, mert hogy ugye ez bronz. Nem sárga rész, hanem bronz a leírás alapján, hogyha jól emlékszem, és a bronz az nem nagyon szereti, hogyha hajligatják. És hogyha ez lemezből készült annak idején, akkor ez egy egyenes lemez lett volna. És ezt teljes mértékben vissza kellett volna hajlítani. És a bronz eltört volna, hogyha hidegen hajlítják. Természetesen, hogyha melengetik, mint hogyha kovácsolnák, akkor meg lehet hajlítani, tehát ki lehet erőltetni egy bronzból is ezt a formát, viszont létrehozni öntésből meg lényegesen egyszerű. És még nyomot is találtam erre a dologra. Tehát így ebben az állásban, ahogy ezek itt most látszódnak, így kerültek öntésre, ebben a majdnem zárt állapotban.
így díszíteni is könnyű volt őket, kidolgozni is ki lehetett őket, és hát utána az aranyozás és a felszerelés is működött velük. Bár a felszerelés könnyedségéről azért Sári tudna egy-két keresetlen szót mondani, mert borzasztó nehéz volt ezeket összerakni, tehát, és közben körülbelül 4-en álltuk körbe, és imádkoztunk, hogy csak ne törjön el, csak ne törjön el, csak ne törjön el, de hát ugye egyben van, ez a spoiler, és hát ugye felkerült a végén Pejkóra a lóra. Egyébként ebből a képből nekem az szűrődött le, ugye nem vagyok egy lovas nép, és nekem az szűrődött le, hogy látva ezt a fényképet, amikor kaptam erről egy ilyen gyors látleletet, hogy ez a pánt, ez nem is lehetett volna az orron. Hát át sem érte volna a negyedét sem az orrának. Igen, ugye az nagyon, nagyon fontos, hogy úgy készült az egész zabla, hogy nem volt egy lovunk, amire rá akartuk tenni. Sőt, nem is volt cél, hogy legyen egy lovunk, és arra készüljön az zabla, hanem az volt a cél, hogy a zabla egy méretben elkészüljön. És úgy álltunk neki az egésznek, a nyeregnek is, meg mindennek, hogy ha lesz egy zabla rekonstrukciónk, ami ugyanolyan méretű, mint az eredeti, vagy lesz egy nyergünk, ami ugyanolyan méretű, mint az eredeti, és lesznek tárgyaink, ami ugyanolyan méretű, mint az eredeti, akkor talán rám megy majd egy lóra is. És igen, és ráment, bár ezt hozzá kell tenni, hogy Pejkó leheletnyivel nagyobb, mint az ideális ló, tehát a gazdája Attila, velük is lesz majd egy videó, azt mondta, hogy olyan fél-fél centi kellene mind a két oldalon, hogy igazán kényelmes legyen a ló, de így sem okoztunk vele neki sérülést. De látszik, hogy igen, ez bizony az órára sehogy nem ment volna rá. Igen. Hát és így meg slim fit. Így slim fit, igen, így divatos nagyon. Egyébként érezte is, hogy az most az a pillanat, amikor ő olyan ruhát öltött, hogy mehetne állásinterjúra, mert a legdrágább ruhájába jött el. És hát itt látszik, hogy milyen az, amikor egy kicsit bele is mozdul, fellazul ugye az oldalsó szíj, az álladzó szépen a helyére áll, és akkor minden szépen beáll, és akkor még egy utolsó képet tettem be, amikor egy kicsit így fölülről ló nélkül is látszódjon, hogy mi hova is került a kézzablában. Nagyon szép darab lett. Nagyon szépen köszönöm, hogy részt vettél benne. Még egy utolsó kérdésem lenne, hogy mi az a rész akár csak, vagy megállapítás, amire igazán büszke vagy a tárgy rekonstrukciója kapcsán? A felfedezéseknek örülök. Tehát, hogy nagyon megörültem, amikor megtaláltam az öntési nyomot a kis lemezeken. Ezek mind ilyen... Igen, az tényleg ilyen heuréka pillanat volt, azt tisztán ezek mind ilyen pillanatok, amikor mikroszkóp alatt rádöbbentem, hogy a két szegecs, ami tartja, nem is tudom már melyik alkatrészt, hogy az egyik vas, a másik pedig vörös réz. Hogy a tárgy az nem, véleményem szerint, én még mindig amellett teszem le a garast, hogy ez igenis savval volt marva, hogy számomra meggyőző bizonyítékokat találtam arra, hogy ez savval volt marva, tehát hogy ezek a bizonyosságok, amik a számomra a legizgalmasabbak. Még csak nem is a készítés, hanem ez konkrétan a kapcsolat a korabeli mesterrel, hogy kvázi a kezenyomát vizsgálva jöttem rá, hogy éppen ő mit csinált. Tehát nem csak a tárgyat láttam, hanem a műveletet is láttam. Szinte. Egyébként ez nagyon érdekes volt ez a projekt ilyen szempontból. Minden egyes résztvevője körülbelül így nyilatkozott róla utólag, hogy volt egy íve a projektnek, hogy az eleje, amikor megnéztük, egy nagy fellelkesedés, aztán utána jöttek a problémák, de azok így csőstül, minden, tényleg ami tudott, az elromlott, ami tudott, az félrement, és akkor utána akkor
nem adjuk fel, megcsináljuk, és akkor áttörtük a gátat, és akkor megcsináltuk, és tényleg egy olyan használható rekonstrukciót csináltunk, ami méretben, mintáját tekintve megegyezik az eredetivel, és hát nyilván, amit az előbb elmondtunk, a savmaratásos és a véséses dologról, hogy nem minden esetben lehetett a technológiát teljesen lekövetni, hogy elmondtad a gondolataidat a Zabláról, és hát fenyegetésként annyit tudok mondani, hogy dolgozunk még együtt. Abban Köszönöm szépen. én köszönöm.